Jó napot kívánok, hölgyeim és uraim! Ma újra a origami műsorunkat láthatják. Ma egy kicsit rendhagyó műsor fog következni, ugyanis ma azt mutatjuk be, hogy a szegény háztartásokban élő gyermekek miként tudnak a mindennapi életből hasznos dolgokat átvinni ahhoz, hogy ők is képzőművészek lehessenek. Nézzük meg! Ez egy szokványos dinnye. Látják? Látják, nagyon helyes. Mit tudunk ezzel tenni? Előkészítettem már a dinnyét, gyerekeimmel kietettem. Következőket tettem, kövesse a kamera, kicsit lekapartam a szélét, csak egy picikét, úgy ízlésesen. Ugye van benne sóbors? A sóbors, pontosan, sóbors, tessünk bele még egy kis tortát, látják, csak egy picit, csak a pikánság kedvéért. Jól meggyúrjuk, mert meg kell gyúrni. Kedves kollégám Varga Péter, ismétlem Varga Péter segített abban, hogy ezt a receptet kitaláljam. Szóval kicsit lekaparjuk a szélét. Ezáltal ugye keletkezik egy kis nedvesség. Na már most. Ahhoz, hogy a gyurma állagát kapjuk, igaz, Tímea? Pontosan. Nagyon helyes, Tímea az a nő, aki lejtett ma egy üveg mézes Vilmos. De ezt nem mondjuk el. Lejtett. Kedves jó. Bibi. Na szóval. Ide ülnék mellétek, ha nem lennél ilyen mocskos. Mi ki mocskos? Dinnye nem mocskos. Mocskos. Na szóval, folytassuk origami műsorunkat. Az a lényeg, hölgyeim és uraim, hogy látják, ennek az állaga egy kicsit velős. Ugye? Na már most. Mutatom a kézmozdulatot, figyeljenek, egyszer mutatom. Kinyomjuk belőle a levet. Így, nagyszerű. Kinyomkodjuk, keményen. Jó? Kapunk egy elég kemény állagot, amint látják. Nem használunk keményítőt, mert az nem jó. Na már most, ezt meg lehet formálni. Különböző formákat lehet csinálni. Mutatom. Nedves punci forma. Gyönyörű. Gyerekek, oda lesznek érte. Jó? Sima golyóforma. Golyó, aki szeret golyózni. Golyó. Isteni a golyó. Isteni a golyó? Isteni a golyó. Na már most. Mit lehet még ezzel kezdeni? Jaj, füves lett. Semmi baj. Lehet kukit csinálni. Figyeljenek. Mutatom. Kisegérre is hasonlít. Kisegér. Nagyon jó. Mit lehet még csinálni? Arcpakolás, hölgyeim és uraim. Arcpakolás. Gyönyörű. Figyeljenek. Így. Elengedjünk. Jó? Nagyon. Istenem. Fiatalodtam. 10 évet, hölgyeim és uraim. 10 évet. És ami a legjobb. Látják? Kopaszodom, mint az állat. Értik? 20 évesen. Lassan 21 vagyok és kopaszodom. Mit lehetne tenni? Olyoj. Mindenre jó. A dinnye. Figyeljenek. Egyszer mutatom. Nincs több esély. Mutathatom? Ja. Jöhet? Jöhet! Jöjjön! Hú! Ez az! Juhi! Juhu! Uram, atyám, ez a fejre húzta a dinnyét! Mekkora vadbaró! Jézus Mária! Kilátott már ekkora szopást! Ezt a baszást, geci! Ez nem normális! Igen, ő az! Ő! A főfaszopó! Kinőtt a hajam, látják? Aki dinnyepöcsőnek is hívnak! Nyami.